Ezt az oktatótermet 30 fő befogadására szánták eredetileg. Mostantól ennek a felénél kevesebb tanfolyam hallgató tartózkodhat itt egyszerre. Távolabb ülnek majd egymástól, és hogy mindenkire sor kerüljön, ezért több részletben történik az oktatás, mondta Udvaros Renáta, a Baranya megyei Vöröskereszt megyei igazgatója. Most ugye a szakmamódszertani utasítás az az, hogy 2 méteres távolságot kell az emberek között hagyni, tehát én most azt kértem a kollégáimtól, hogy úgy rendezzük be a vizsgakabinetet, hogy 1,5-2 méterenként egy-egy széket tudjunk letenni, tehát így a 30 fős tanfolyamokat is 12 fős tagságot, tehát létszámmal tudjuk megvalósítani, amit most pénteken és szombaton már megkezdünk. Június 2-ától ismét lehet elsősegélynyújtó vizsgáztatást tartani. Ez a vizsga a jogosítvány megszerzéséhez nélkülözhetetlen. Ennek alkalmával pedig csak 2 fő mehet be a terembe a vizsgáztatókon kívül. Mindez érthető módon több időt vesz igénybe, mondta a megyei igazgató. Május 25-től pedig újból lehet telefonon regisztrálni, ugye időpontot kérni a vizsgákra. Mi most azt kértük, ugye a vizsgaelnököt mindig az országos mentőszolgálat adja. Azt kértem az országos mentőszolgálattól, hogy a felhalmozott mennyiséget úgy tudjuk lecsökkenteni, lefaragni, hogyha kedszerda csütörtöki napon tudnánk elsősegélynyújtó vizsgákat lebonyolítani. Az újraélesztéshez szükséges ambubaba is maszkot kap, és mindenki után lecserélik, illetve fertőtlenítik, teszi hozzá a megyei igazgató.